Biztonságos adásvétel, csak profi és megbízható ingatlanirodákkal érdemes ügyletet kötni. Erre hívja fel a figyelmet a Magyar Ingatlan Közvetítők Országos Szövetsége. Kevesebb lesz a bor. A Dunántúlon főleg a tavaszi fagykár miatt lehet alacsonyabb a termésátlag. Észak-Magyarországon a júliusi jégeső okozott károkat. Rendőrségi ellenőrzés. A hétvégeken jellemzően több az ittas vezetés és a gyorshajtás Nyíregyházán, ezért a rendőrök kiemelten figyelnek ezeken a napokon. Csak profi és megbízható ingatlan irodákkal érdemes ügyletet kötni. Erre hívja fel a figyelmet a Magyar Ingatlan Közvetítők Országos Szövetsége. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Annál is inkább, mert egyre több ingatlan cserél gazdát itthon. Az ingatlan irodák folyamatosan keresik a munkatársakat, de csak az lehet közvetítő, akinek megfelelő végzettsége van, és tevékenységét regisztráltatja a megyei önkormányzatnál. Emellett a közvetítők munkáját egy etikai kódex is szabályozza. Ingatlan szeretne eladni. Azt szeretném megkérdezni öntől, hogy ez az ingatlan hol helyezkedik el, milyen paraméterekkel rendelkezik. Ez egy nyíregyházi belvárosi ingatlan, első emeleten található 55 négyzetméter elkijel, én azt gondolom jó fekvésen. Ingatlan közvetítő iroda segítségével adja el lakását ez a fiatal ember. Manapság már a legtöbb tulajdonos nem saját maga hirdeti lakását, hanem egy irodán keresztül igyekszik megtalálni a vevőt. Nyíregyházán bőven van lehetőség válogatni az ingatlan közvetítők között. Közel 40 iroda működik csak a megyeszékhelyen. Az irodák bővülnek, hiszen most pörög az ingatlanpiac, tehát szükség van munkatársakra, de csak a profi ingatlanosokkal érdemes foglalkozni. A közvetítői tevékenység OK és végzettséghez kötött. Ez nagyon összetett szakma, tehát a műszaki ismeretektől, a jogi ismereteken keresztül nagyon-nagyon sok rétű. Az adásvételi szerződésekkel kapcsolatban is segítünk, de tudnunk kell azt is, hogy egy adott településen vagy adott városrészen milyen típusú ingatlanok vannak, miből épült, mikor épült, milyen felújításon esett át. Tudnunk kell azt, hogy egy tulajdoni lapot részletesen ismerni, mert nagyon sok dolog kiderülhet a tulajdoni lapról, ami esetleg az eladást gátolhatja. 270 irodát és 1000 közvetítőt egy érdekvédelmi non-profit szervezet tömörít. A Magyar Ingatlan Közvetítők Országos Szövetsége 2014-ben alkotta meg etikai kódexét, amely irányadó a tisztességes tevékenységet folytató ingatlanosok számára. A piacon, főként a fővárosban telített a szakma, és akadnak visszaélések is, amit a szervezet nem néz jó szemmel. Nagyon sokszor úgy megy be egy ingatlan közvetítő egy magánszemély lakásába, hogy kiadja magát vevőnek, és utána, amikor már belép a lakásba, és körülnéz, elbeszélgetett az ingatlan közvetítő az eladóval, akkor fedi fel a kilétet. Nagyon fontos megemlíteni, hogy az etikai szabályzatnak az egyik pontja alapján az ingatlan közvetítőnek minden körülmények között fel kell fednie, hogy ő ingatlan közvetítő. Tehát ez a magatartás például egy etikai szabályzatba ütköző cselekmény. Ezzel ellentétben a nagyobb és megbízható hálózatok ügyelnek például arra is, hogy az eladókhoz csak potenciális vevőkkel érkezzenek. Mi szűrt ügyfelekkel megyünk ki, tehát megnézzük azt, ennek alaposan utána járunk, hogy hitelképes-e vagy sem. Ha eladott ingatlant valóban eladta, ha még nem adta el, akkor miért megyünk ki, mert akkor még nincs pénze, tehát vásárolni nem tud. Vannak itt kérdések, amiket mindenképpen körül kell járni, mielőtt bárkit is egy ingatlanra kiviszünk. A közvetítés alkalmával az ügyfelek mindenek előtt az adásvétellel kapcsolatos praktikus információkra kíváncsiak, mint például az ügyvédet a vevő választja és fizeti meg, a vagyonszerzési illeték is őt terheli. Adásvételi szerződés nincs energetikai tanúsítvány nélkül, aminek költségeit a tulajdonos állja. A profi irodák ügyvédekkel, értékbecslőkkel és hitelintézeti tanácsadókkal dolgoznak együtt. Kevesebb borra számítanak idén a termelők, mint a tavalyi szüret után. A Dunántúlon főleg a tavaszi fagykár miatt lehet alacsonyabb a termésátlag. Észak-Magyarországon a júliusi jégeső okozott károkat. Itt egyes dűlőkben akár a 70%-ot is elérheti a kiesés. Minőségbeli romlásra azonban a szakemberek szerint nem kell számítani. Ez a tokai szőlőbirtok az ország egyik legrégebbie, már 1502 óta létezik, mai formájában pedig 1991 óta gazdálkodnak a területen.
Itt a Kopaszhegy legdélibb pontján összesen 55 hektáron foglalkoznak elsősorban a szúborok termelésével. Mi nagyon szerencsések voltunk, ugye egész Tokaj-hegy alja, de a mi dűlőink, főleg ezek viszonylag melegebb dűlők, és ennek köszönhetően mi ezt az országos fagyot, ami itt volt korra tavasszal, azt szerencsésen átvészeltük, tehát nálunk egyáltalán nem volt fagykár. Egy nagyon korai tavasszal indult az év, nagyon korán fakadtak a szőlők már április első hetében. Utána egy viszonylag száraz idő következett, nagyon gyorsan fejlődött a szőlő, viszont a július-júliusi csapadék az nagyon fontos volt számunkra, hogy megfelelően fejlődjenek a bogyók. Bár ez a déli terület védetnek számít a többihez képest, a július végi jégeső komoly károkat okozott itt is. Egyes dűlőkben ez akár 60-70%-os terméskiesést is jelenthet. A szüret előtti hetekben főleg a száraz és meleg idő segíthetne még a szőlőültetvényeken. Hosszú és nagyon munkás szüretre számítunk emiatt, ugye nagyon sokat kell válogatni a sérült bogyókat, ki kell válogatni, sérült fürtöket ki kell válogatni, de mivel viszonylag sok csapadék volt, ezért mi arra számítunk, hogy a bogyóknak a héja az viszonylag vékony marad a továbbiakban is, és így akár egy komolyabb asszú szüretre is készülhetünk. Hektáronként 6,5 tonna körül volt a termés átlag ezen a szőlőbirtokon tavaly, idén azonban lesz olyan terület, ahol ennek mindössze a felét érik majd el. Előzetes becslések alapján így az előző évhez képest átlagosan területenként 1 tonnával lesz kevesebb a termés. A borok minőségén ez nem ront majd, sőt itt Észak-Magyarországon akár kiemelkedő évjáratú borok is készülhetnek idén. 42 bírságot osztott ki a rendőrség Nyíregyházán csak a Kert utcán az elmúlt 2 hétben. Ezért is tartottak ismét közúti ellenőrzést péntek este a megyeszékhely több pontján. A hétvégekán jellemzően több az ittas vezetés és a gyorshajtás. A rendőrök sokszor lakossági bejelentések alapján választanak ellenőrzési pontokat. Már az első fél órában megállítottak egy ittas vezetőt a rendőrök péntek este. Ismét közúti ellenőrzést tartottak Nyíregyházán a város több pontján is. Hétvégén jellemzően többen ülnek a volán mögé alkoholos állapotban, és a gyorshajtók száma is nagyobb a hét utolsó napjain. Itt a Kert utcán főleg a kanyar után jellemző a gyorshajtás esténként. Erről a rendőrség tud, több itteni lakó is jelezte. Az elmúlt időszakokban több olyan méréseket is végeztünk itt, ami nem volt ennyire látható. Csak az elmúlt körülbelül 2 hétben 42 darab felvétel készült csak ezen az útszakaszon, és hát ezek a felvételek a közigazgatási hatósági szolgálathoz kerültek Vásárosnaményben. Ott feldolgozzák ezeket, és majd azok az autóvezetők, illetve az autók üzemben tartói, vagy járművek, mert itt motorokról is beszélhetünk, tehát a járművek üzemben tartói hamarosan megkapják azokat a csekkeket, amiket ezek a gyorshajtások érnek. A szóvívő hozzátette, nem a büntetés az elsődleges céljuk, az ittas vezetők ugyanis nem csak magukat veszélyeztetik az utakon, ezért kell kiszűrni őket. A folyamatosan leállított autóvezetők szondát fújtak péntek este, mivel Magyarországon zéró tolerancia van érvényben, ha többet mutatott a készülék nullánál, akkor egy professzionális rendőrautóban elhelyezett szondát is megfújattak a sofőrökkel. Az Igazságügyi és Biztosítás Orvostani Intézet orvosszakértői szerint az enyhe alkoholos befolyásoltság már 0,51 mg/100%-tól kezdődik. Baleset megelőzés céljából a rendőrség továbbra is folytatja a hétvégi közúti ellenőrzéseket, több helyszínen is számítani lehet majd rá. A helyszíneket azonban nem csak saját megfigyeléseik alapján választják ki, a lakossági bejelentéseket is számba veszik egy-egy közlekedési pont ellenőrzésénél. Házba csapódott egy autó tegnap hajnalban, erre ébredt egy idős házaspár. A nem mindennapi baleset Gyűrén történt. A száguldozó autó a családi ház falát áttörve állt meg. Az ingatlanban alvó idős emberek nem sérültek meg. Az autóban összesen 4 voltak, többen megpróbáltak elmenekülni, de a szomszédok ezt megakadályozták. Az eset körülményeit még vizsgálja a rendőrség, valamint azt is, hogy a fiatal sofőr fogyasztott-e alkoholt. 14. alkalommal rendezték meg a gyarmati vígasságokat a hétvégén Fehérgyarmaton. A rendezvényről hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Egyéni rekordján 7 másodpercet javítva a 28. helyen végzett Rióban Hellebrandt Máté. Szabolcs-Szatmár Bereg megye egyetlen olimpikonja 1 óra 22 perc 31 másodperc alatt teljesítette a 20 kilométeres gyaloglás távját. A számot a kínai Wang Chen nyerte 1:19:14-es idővel.
Két gólos hátrányból egyenlítve szerzett pontot a Kisvárda Masztergúd. A labdarúgó NB2 negyedik fordulójában lejátszott mérkőzésen Révisz Attila együttese hazai pályán 2-2-t játszott a Puskás Akadémia csapatával. A várdaiak 7 ponttal a 7. helyen állnak a tabellán. Tizennegyedik alkalommal rendezték meg a gyarmati vígasságokat a hétvégén Fehérgyarmaton. A hagyományőrző céllal indult programsorozat már a fesztivállá nőtte ki magát, amelyet évről évre több tízezren látogatnak. A gyarmat utónevű településeket összefogó rendezvényre a Kárpát-medencéből is több vendég érkezett. Folyamatosan érkeztek a látogatók a gyarmati vígasságokra szombat délután. Fehérgyarmat, a Szatmári térség központi települése, idén már 14. alkalommal adott otthont a háromnapos rendezvénynek. Az első években hagyományőrző jelleggel indult programsorozat már a nagyszabású fesztivállán nőtte ki magát, hangzott el a megnyitón. A névből adódott ugye a gyarmat törzsből adódott, és ebből jött az ötlet, hogy a gyarmat nevű városokat próbáljuk összehozni egy rendezvény erejére. Sokáig ment ez a kezdeményezés, most az utóbbi időben már ez nem volt így. Mindenkinek van elfoglaltsága, mindenkinek vannak nehézségei. Így egy kicsit fesztiválosabb jellegűvé vált a rendezvény, de természetesen emellett ugyanúgy a hagyományőrzésnek is fontos szerepe van. A településeknek nem csak kulturális, hanem gazdasági kapcsolatai is vannak. Több közös határon átnyúló pályázatban is részt vesznek. A Kárpát-medencében közel 10 gyarmatutó nevű település van, és bár nem mindenki tud részt venni minden évben a vigasságokon, a kapcsolat így sem szakad meg velük. Mindig igyekszünk megszólítani, több-kevesebb sikerrel is jönnek, és hát egy testvértelepülési megállapodásunk is van a Párkány mellett található Kőhíd gyarmattal. Még azért itt van egy kicsi hiányosságunk, hiszen talán a távolság az oka annak, hogy bár megvan a partner kapcsolat, meg a testvérvárosi kapcsolat, de még azért nem annyira élő, mint amennyire lehetne. A színpadon színes produkciók várták a vendégeket, a legkisebbeket pedig külön gyermekprogramok szórakoztatták. Baracsi Endre, a megyei közgyűlés alelnöke szerint ezek a rendezvények növelik a térség turisztikai vonzerejét. Kiemelten fontos, bár a lehetőségeink most egy picit megcsappantak a korábbiakhoz képest, hogy kulturális rendezvényeket támogassunk, de ettől függetlenül azt az energiát, amit rá tudunk fordítani, azt természetesen megtesszük, és a megyében pedig kiemelten fontos az, hogy olyan rendezvények valósuljanak meg, amely egyrészt a települések identitását erősíti, ezáltal a megye identitását is. Fehérgyarmat és térsége nem csak kulturálisan fejlődött az elmúlt években, jelentős infrastruktúrális beruházások is megvalósultak a közelmúltban a városban. A közúti közlekedés tekintetében tapasztalható jelentős fejlődés. Itt amit kiemelnék, az, hogy közútfelújítások valósultak meg az elmúlt évben, különösen 2014-15-ben és a 16. év első felében is. Ez közel 50 kilométeres útfelújítást jelentett. A 14. gyarmati vígasságokra pénteken, szombaton és vasárnap is várták a vendégeket. Tavaly összesen mintegy 13 000 látogató volt kíváncsi a programokra, a szervezők idén is ehhez hasonló érdeklődésre számítottak. Egyéni rekordján 7 másodpercet javítva a 28. helyen végzett Rióban Hellebrandt Máté. Szabolcs-Szatmár Bereg megye egyetlen olimpikonja 1 óra 22 perc 31 másodperc alatt teljesítette a 20 kilométeres gyaloglás távját. A számot a kínai Wang Chen nyerte 1:19:14-es idővel. 22 fokos melegben, helyi idő szerint péntek délután 14:30-kor 74 gyalogló vágott neki a világhírű Copacabanán kilakított 1 kilométeres pályán a 20 körnek. A nyíregyházi versenyző az első kilométereken a mezőny második felében gyalogolt, majd a táv felének teljesítését követően kétszer is sárgalapos figyelmeztetést kapott, így közel került a kizáráshoz. Pokrovenszki József tanítványa 16 kilométernél a 35. volt, a hajrára azonban erősíteni tudott, és végül egyéni legjobbján 7 másodpercet javított, 28-ként ért célba. Nagyon nehéz verseny volt, 74 indulóban lett a 28-dik. Ez igazából ezzel a célunkat teljesítettük, mivel az volt hozzáfüggesztőnk, hogy a Rio, a londoni olimpián elért eredményt megjavítsuk.
a fejezésben is, és időeredményben is sikerült. Annak is örülök, hogy egyéni csúcsot döntöttem. Minden versenyen jó érzés egyéni csúcsot döntöttem, de egy olimpián főként. Ezzel igazából tényleg azt mutatja, hogy mindent megtettem, szóval az életemben nem mentem még ilyen gyorsan 20 méterrel, mint most. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye egyetlen riói olimpikonját saját szurkolótából is búzította a verseny alatt. Nagyon örülök, hogy jöttek ki a szüleim, a párom, illetve ismerősök. Nagyon jó összett a biztatásuk. Lehet, hogy ez a 80 fölvel másodperc és egyéni csúcs, ez nekik köszönhető, hogy biztattak körre, és amikor tényleg ott ponton voltam, akkor ők segítettek át a nehézségeken, és tényleg nagyon örülök, nagyon jól lett, hogy mindig egy százáról eljöttek. Egy hétfős csoport volt, és tényleg a pálya minden részén lehetett hallani a hangjukat, és nagyon jól esett. A számot a kínai Wang Chen nyerte 1.19.14-es idővel. Máté hétfőn már edzett az olimpiai faluban, ugyanis szeptemberben még rajthoz áll a csapatbajnoki döntőben és a Szuperliga zárófordulójában. Két gólos hátrányból egyenlítve szerzett pontot a Kisvárda Mastergood. A labdarúgó NB2 negyedik fordulójában lejátszott mérkőzésen Révész Attila együttese hazai pályán 2-2-t játszott a Puskás Akadémia csapatával. A várdaiak 7 ponttal a 7. helyen állnak a tabellán. Két győzelem és egy vereség után a tavasszal még NB1-es Puskás Akadémia ellen mindenképpen meg akarta szerezni a 3 pontot a házigazda. Ehhez képest a vendégek már a 2. percben vezettek, Tisle előtt a jobb alsó sarokba. A 19. percben megduplázták előnyüket a felcsútiak, Nagy Zsolt baloldali beadását Tisle előtte Ivancsics kapujába. A 29. percben közel járt a 3. gólhoz a Puskás Akadémia, előbb Heffler szabadrugása, majd forró ismétlése után mentett a felső léc. A hazaiak mindent megtettek a szépítésért, és a 42. percben sikerkoronázta az erőfeszítéseket. Cseri adott középre, az érkező Lukász pedig a jobb alsó sarokba fejelte a labdát. A 2. félidőben sem csökkent az iram, a Kisvárda előtt több lehetőség is adódott, végül a 74. percben a cserekin beálló Grumis lőtte ki a vendégkapu jobb alsó sarkát. A hajrá is tartogatott izgalmakat, a 81. percben Cseri lábán ott volt a meccslabda, az amúgy nagyszerűen játszó támadó lövését azonban hárította a Gőce kapus, így maradt a 2-2-es döntetlen, amely után inkább a hazaiaknak lehetett hiányérzetük. Az első fél idő az övék volt, mondhatjuk bátran, a 2. egyértelműen a miénk. És én úgy gondolom, hogy ennek ellenére egy nagyon jó üzenete volt ennek a mérkőzésnek, mert egy parázs, szép jeleneteket felvonultató, küzdelmes mérkőzésnek lehettünk a tanúi, amelyet annyira nem élveztem a végén, de én bízom benne, hogy erre a későbbiek során azért lehet majd még fölrakni egy picit, és hát azt megbizonyítottuk, hogy aki idejön hozzánk Kisvárdára, annak nagyon nehéz dolga van. A feljutást megcélzó felcsútiak vezetőedzője szerint a nyílcsisakos játéknak köszönhetően jó mérkőzést láthatott a közönség. Mind a két csapat győzeshezett volna, a Kisvárda otthon mindig veszélyes. Több meccsüket láttam tavaly is. Játszó csapatról van szó, rutinos játékosok is vannak benne. Megvan az az összhang a csapatjátékukba, amivel veszélyesek lehetnek és beleszólhatnak az éremtáblázatba. Mi kifejezetten ezt szeretnénk, hogy játszunk. Nem belemenni, ugye most amit a végén mondod az Attila, hogy adok-kapok, odarúgom, visszarúgom, ide megy oda a labda, nem szeretnénk, mi játszani szeretnénk. De ezt egy kicsit gyorsabb tempóban szeretnénk játszani, és pontosabban szeretnénk játszani. A forduló további eredményei a következők: Vác-Grosics Akadémia 1-0, Szeged-Budaörs 1-0, Cigánd-Balmazújváros 2-1, Békéscsaba-Soroksár 1-1, Moson-Magyaróvár-Nyíregyháza-Spartakus 0-1, Siófok-Kozár-Misleny 4-1, Csákvár-Ceglét 2-1, Sopron-Szolnok 2-1 és Zalaegerszeg-Dorog 3-1. A tabella élén a Sopron, a Balmazújváros és a Siófok áll egyaránt 9 ponttal, a Kisvárda 7 ponttal a 7. helyen várja vasárnapi Kozár-Mislenyi vendégjátékát. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Csak profi és megbízható ingatlanirodákkal érdemes ügyletet kötni. Erre hívja fel a figyelmet a Magyar Ingatlan Közvetítők Országos Szövetsége. Annál is inkább, mert egyre több ingatlan cserél gazdát itthon. Az ingatlan irodák folyamatosan keresik a munkatársakat, de csak az lehet közvetítő, akinek megfelelő végzettsége van, és tevékenységét regisztráltatja a megyei önkormányzatnál. Kevesebb borra számítanak idén a termelők, mint a tavalyi szüret után. A Dunántúlon főleg a tavaszi fagykár miatt lehet alacsonyabb a termésátlag, Észak-Magyarországon a júliusi jégeső okozott károkat. Itt egyes dűlőkben akár a 70%-ot is elérheti a kiesés, minőségbeli romlásra azonban a szakemberek szerint nem kell számítani.
42 bírságot osztott ki a rendőrség Nyíregyházán csak a Kert utcán az elmúlt két hétben. Ezért is tartottak ismét közúti ellenőrzést péntek este a megyeszékhely több pontján. A hétvégéken jellemzően több az ittas vezetés és a gyorshajtás. A rendőrök sokszor lakossági bejelentések alapján választanak ellenőrzési pontokat. A Kölcsei Televízió híradóját látták augusztus 15-én hétfőn. Friss hírekkel holnap este jelentkezünk, addig is látogassák honlapunkat. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Változóan felhős időre lehet számítani, nyugat, északnyugat felől változó nedvességtartalmú, nem túl meleg légtömegek érkeznek térségünkbe. Éjjel eleinte erősebben, később gyengén felhős idő várható, zápor, zivatar az esti órákban még előfordulhat. Az északias szél többnyire mérsékelt marad, csak zivatar környékén várhatók erős széllökések. Reggelre általában 15 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a változó felhőzet mellett több órás napsütés várható, zápor több felé előfordulhat. Az északias szél többnyire mérsékelt marad, időnként kissé megélénkül. Délutánra 23 fokig emelkedik a hőmérséklet, gyenge melegfronti hatás várható holnap. Szerdán ismét egy hidegfront súrolja térségünket, ezért záporok, zivatarok várhatók, majd csütörtöktől a hét végéig melegszik az idő, és a sok napsütés mellett csak elszórtan valószínű egy-egy zápor. Az ősz közelettével a néphagyomány már az őszi betakarítást figyelte. Nagy boldogasszony derült idejével a jó gyümölcstermés előhírnöke volt.